elkezdték az Egyesút felújítását Ács térségében. A részletekről tartott sajtótájékoztatót április 5-én Cunyiné dr. Bertala Judit országgyűlési képviselő, Barabás Zsolt a Magyar Közút Nonprofit ZRT megyei igazgatója és Popovics György a megyei közgyűlés elnöke. Itt állunk az egyes számú főút Ács és megye határ közötti szakaszán. Jól látjuk, hogy ennek az útnak a felújítása már megérett, és a mögöttem levő tábla jól jelzi, jól mutatja, hogy mintegy 220 millió forintból egy-két kilométernyi szakasz a legkritikusabb és egy viszonylag nagy forgalmat viselő útszakasz. Ebből a Nemzeti Útfelújítási Komplex programból, hazai forrásból meg fog újulni. Ahogy látjuk, a munkagépek egy része már felállt, az útfelújítási munkák meg is kezdődtek, ez itt a térségben élőknek és a megyében a megyei utaknak a karbantartása, illetve felújítása szempontjából egy lényeges útvonal számunkra. Az útfelújítás során ebből a 220 millió forintból az útburkolatnak a megerősítése és megjavítása fog megtörténni, illetve olyan kisebb műtárgyaknak a felújítása, jól tudom, van egy híd is, egy hídfelújítás is benne, ami a közlekedés biztonsági szempontokat és a közlekedés biztonságának, minőségének a javítását szolgálja. A felújítás műszaki tartalmáról megkérem Barabás Zsoltot, a közút megyei igazgatóját, hogy mondja el nekünk, hogy mi fog történni. 220 millió forintból egy két kilométernyi útszakasz újul meg. Komárom-Esztergom megye egyes számú főút, Ács mellett a megye határfele vezető úton. Igazából annyiban szeretném kiegészíteni, hogy évek óta problémás ez az útszakasz. Mint ahogy tényleg látható, egy jó régen rákerült felületi bevonatnak a javítását minden tavasszal el kell kezdenünk, és elég nagy erőforrást és elég hosszú időt vesz igénybe, hogy olyan szinten rendbe tegyük ezt az utat, hogy normálisan közlekedni lehessen rajta. Ez most így elmarad, hiszen a kivitelező megkezdte a munkákat. Reményeink szerint itt június elejére elkészül a teljes egészében a burkolat felújítás. Elsősorban a burkolat felújításáról szól ez a munka. Egy rétegű aszfaltburkolatot kap, mintegy 1600 tonna aszfalt kerül beépítésre ezen a két kilométeren. Ezen kívül természetesen a patkahárok rendezés is meg fog történni, valamint új jelzőtáblák, burkolat jelek festése fog megtörténni. Ahogy képviselőasszony említette, az előbb egy híd felújítása is van a szakaszon. Egyébként azt kezdték el itt a kivitelezők, úgyhogy az is megújul szegélycserével, korlátcserével. Azt gondolom, hogy az egyes számú főút, ami egyébként elsőrendű főút, ezen szakaszának felújítása mindenképpen egy fontos lépcső abban, hogy a megyehatár, Ács, Komárom közötti útszakasz felújítása folyamatában az első lépést megtegyük.